Dubájba érkezés után alvás, majd másnap reggel mentünk tovább Al-Ainbe. Al-Ain az emírségek délebbi részén található, az ománi határ mellett, és Abu Dhabi emírséghez tartozik. Mára elég nagy város lett. Al-Ain egy oázis volt, ami köré egy város épült a kereskedelmi útvonalon. Az első, amit meglátogattunk itt, az Al-Muwaiji erőd. Az Al-Muwaiji erőd valamikor a 20. század elején épült, Abu Dhabi jelenlegi sejkjének az apja itt született, akinek az apja az egyik alapítója az Egyesült Arab Emírségeknek, Zayed bin Sultan Al Nahyan, és az ő nagyapja építette az erődöt, Khalifa bin Zayed bin Khalifa Al Nahyan. Na, ez így bonyolultan lett körülírva, de a hasonló nevek miatt csak így tudtam érthetővé tenni. Márha egyáltalán sikerült, és nem bonyolódtam én is bele. Az erődöt 2015-re felújították, és múzeumként üzemel. Mellette egy mecset van, először csak üzleteknek néztem, valamint egy hatalmas parkoló, szépen teleültetve fákkal. Belül egy nagy udvar, és maga a lakóhelyiségek lényegében a tornyok a sarkokon. Kiegészítve egy mai új épületrésszel, ami a bejárat és a jegypénztár is egyben. Elég jó lett a felújítás és a régi új kontrasztja, és jól látható a tradicionális építési stílus is. Sajnos az Egyesült Arab Emírségek alapítójának a háza, Zayed bin Sultané, az Al-Ain Palace jelenleg felújítás alatt van, nem látogatható, így az kimaradt. De van azért más látnivaló is. Ez már az Al-Jahili erőd. Ahol bejöttünk, mellette jobbra a bolt, utána a kör alakú torony. A falak 8 méter magasak, 5 megfigyelő torony van, és egy nagyobb toronyépület, amibe fel is mentem. Ez a torony 14 méter magas és többszintes. Sok szobával és egyéb helységgel. Ez önmagában nagyobb védelmi funkcióval rendelkezett támadás esetén, mint az erőd összes többi része. Nem rossz a kilátás, bár a legtetejére nem lehetett fölmenni. A másik épület 3 körtoronnyal és egy szögletessel a belső erőd és lakóépület. Belső kúttal, udvarral és sok-sok szobával, kiállítások vannak bennük. Próbáltam minél több részletet felvenni, hogy látható legyen, hogyan nézhetett ki régen az erőd. Ez egy fura, kör alakú szoba, nagyon alacsony bejárattal, de belül viszonylag magas, és nincs egy ablaka sem. Nem tudom, mi lehetett a funkciója, de több ilyet is találtam az épületben. ...1891-ben építették a helyi pálmafarmerek védelmére. Szintén ez volt a helyi kórházszerű hely, ahol orvosságokat, elsősegélyt, fertőtlenítőket lehetett szerezni a helyieknek. ...1980-as években felújították, majd 2008-ban újra, ez látható ma is, akkor lett turisztikai látványosság. Múzeummal, kávézóval, bolttal, valamint szociális találkozóhelyként, rendezvényhelyszínként is üzemel.
Végül a sarokban van még egy épület a fal mellett, rögtön a bejáratnál. Ebben egy nagyon jó kiállítás van a helyi törzsek régi életéről. Az Al-Ain oázis mintegy 1200 hektár területű, állítólag 147 000 datója pálmafa található itt. Már a város lényegében körülvette az oázist, de eredetileg a sivatag közepén volt, nem csak ez, de néhány más hasonló is. Kikövezett úton kell haladni, elkerített kertek mellett, tiszta labirintus kanyarodik erre-arra. Itt is látható a helyi Falaj öntözőrendszer. Néha van benne víz, néha nincs. Próbálják elosztani a részek között a vizet, mert óriási a terület, és mindenkinek kell a víz a fákhoz. Ezek az öntözőrendszerek nagyon régiek eredetileg, több ezer éve használják ezt a módszert, itt és Ománban is. Többek között ezért ez az oázis UNESCO kulturális védelem alatt áll. Több termelő található itt, el vannak kerítve egymástól. Ahol a kapu nyitva van, oda be lehet menni körülnézni. Ilyen épített alkalmatosságokon mennek fel a fára a datójákért, úgy látom le is szednek az ágakról néhányat, talán segítendő a jobb minőség elérését a maradék ágak esetében. Kellemes a séta, bár már most nagy a hőség, pedig még nincs is olyan késő, de árnyék is van legalább. Madarak is szívesen töltik itt az időt, mert ez az oázis valószínűleg a túlélést jelenti nekik. Eddig jöttünk el, a felvételeken nem látszik, de itt egy mecset is van, és az öntözőből kialakított ima előtti mosakodó. Innen visszaindultunk a kijárat felé, ahol van egy kis kávézó és datójabolt, és szuper jó hibiszkusz jeges teát adtak. Kaptunk hozzá egy datóját is, kis fatálkában. Jó ízű volt, és a tea nagyon jól esett. Körülbelül 2000 forint volt az ára. Al-Ain utolsó állomása a tevepiac. De nem csak teve, mert ez egy őrült nagy terület, az Al-Ain mindenfélét árulnak, és ha tovább sétál az ember, akkor állatokat is lehet venni. Egy részén kecskét, juhot, és igen, tevét is. Szegényekkel azért nem bánnak valami fényesen, megnéztük, ahogy az egyik szerencsétlent felerőszakolják a vevő teherautójára. Nem akart vele menni, de veszített. Addig-addig kavarogtam itt, amíg rám akaszkodott egy emberke, aki nagyon szívélyesen elmagyarázott egy csomó mindent, csak éppen a végén kiderült, hogy pénzt akar. Nekünk ez egy érdekesség, nekik bizonyára mindennapos dolog. Vannak kisebbek és nagyobbak a karámban, mint megtudtam, többfélét lehet kapni, szaudi, ománi és helyi is van. És ezek csórikámék, vágóállatok. Tehát, ha elérik a megfelelő testsúlyt, levágják őket, és kaja lesz belőlük. Al-Ainről ennyit most, a következő rész már Omán lesz.